Köszöntöm a nézőket Szűcs Róbert nevében is. Szép napot kívánunk, és boldog új évet, ugye? Hát és boldog új évet, és köszönöm szépen, hogy ezt mondtad a nézők nevében is, mert visszaáll a régi, a rendszeres műsorszolgáltatás. Na most nem akarok ilyen bonyolultan fogalmazni, arról van szó, hogy emlékezhetnek rá, és nyilván akik figyelemmel kísérik adásainkat, észrevették, hogy így az ünnepek táján, december végén, január elején volt néhány ismétlés. Most viszont erre mondtam, hogy visszaállunk megint, és megint időben vagyunk, és ez leginkább azokat is érdekli, akik a nyereményeket várják. Úgyhogy a korábbi kérdésekre a jó választ, a helyes választ beküldők már megkapták a nyereményeket, például a Hihetetlen magazinnak a féléves előfizetését, de voltak extra nyeremények is. Ma is lesz természetesen játékkérdés, és erre a megfejtőket majd 2 hét múlva kérjük válaszra. Pontosabban akkor fogjuk mi elmondani, hogy mik a nyeremények. Január 24-én. Ja, igen, viszont az nagyon fontos, hogy az adástól számított 1 héten belül küldjék el nekünk a helyes válaszokat. Hát most még nem mondom el a játékkérdést, hanem sokkal inkább a műsornak a végén. Ha már találkoztak olyan dologgal esetleg, amiről itt most szó esik, akkor ezen egyáltalán nem fogunk csodálkozni, hiszen, ahogy mondani szokták, és ez igaz is, fogyasztói társadalomban élünk, és egyre inkább az a tendencia, hogyha elromlik valami, most nem Murphyre gondolok, hogy ami elromolhat, az el is romlik, hanem hogyha elromlik valami, akár egy kisgép, háztartási gép, de legyen az kávéfőző, vagy netán kilukad a cipőtalpa, akkor eljutott odáig ez a társadalom, és most ezt globálisan értem, hogy nincs javítás, már javító szerviz sincs, hanem inkább vegyünk újat. Na most elavul, minden elavul. Na, nincs itt, azt hittem, hogy itt van a mobiltelefonom az asztalon. Az már eleve elavult. De az már mire az ember megtanulja kezelni, addigra el is avul. Szóval körülbelül, és tényleg csak így néhány mondat erejéig próbáltam én felvázolni a mai adásnak a tartalmát, de azt hiszem, hogy te sokkal precízebben tudod ezt megfogalmazni. A tervezett avulás a következőért fontos, mert a világnak egy nagyon-nagyon-nagyon alapvető részét képezi. Ez a műsor igazából szándékunk szerint arról szól, hogy megpróbáljuk bemutatni a világnak azokat az apró kis területét, részeit, amiből összeáll az egész, amit az embernek a legnagyobb része egyáltalán nem is ismer. Részben azért, mert talán nem is érdekli, de inkább van egy olyan tendencia, van egy olyan folyamat, hogy arra presszionálják az embereket, hogy ezekkel az összefüggésekkel egyáltalán ne is foglalkozzanak. Éljék a saját kis életüket, éljék csak a mának, csak azoknak a dolgoknak, csak a reklámokkal, csak ezekkel a dolgokkal befolyásolják az életedet, és a többi dologgal ne is törődjél. Egyáltalán, bocsánat, csak zárójel, mert mindig eszembe jutnak ilyen dolgok, egy nagyon komoly filozófus mondta azt, hogy ő azért boldog, mert minden egyes napját úgy éli meg, mintha életének az utolsó napja lenne. Na most tudom, hogy kicsit erőszakolt a hasonlat, de hát minden hasonlat erőszakolt ilyen értelemben. Tehát éljünk ennek a mának, és kész, nem törődünk tovább semmivel. Elég cinikus megközelítés. Igen, de a probléma igazából nem ez, ennek az egésznek a nagy problémája, de ezt a területet sem látja át senki. Tehát érzékeli, a legtöbb ember azért érzékeli a külvilágban a különböző dolgokat, a különböző behatásokat. Érzékeli, hogy van egy olyan mögöttes erő, van egy olyan mögöttes valami jelentéstartalom, amit ő még nem tud felfogni, nem ért meg, illetve nem rakja össze az összefüggéseket. Mi azért próbáljuk megmagyarázni, hogy ezekből van egy ilyen hatalmas, nagy ilyen kozmikus, vagy egy földi puzzle, és ennek, ezt már sokszor elmondtam, hogy egy kis darabjait megpróbáljuk helyre rakni. Igazából nagyon jól mondtad, hogy mi most egy fogyasztói társadalomban élünk, de mi nem éltünk mindig fogyasztói társadalomban, mint az emberiségnek volt egy bizonyos fejlődése. Igen. Amikor elkezdődött az emberiség fejlődése, akkor egészen más dolgokra helyezték a hangsúlyt. Mondjuk volt egy ősember, és az ősember mondjuk csinált egy kőbaltát, aminek az volt a célja, hogy lebunkozzon egy mamutot, amivel jól lakik a család, akkor neki az volt a lényege, akkor részben természetben talált eszközöket kellett használnia, ott csak az volt a lényeg, hogy minél keményebb legyen ez a fa, minél keményebb legyen a kő, és azzal a ilyen indaszalagokkal, amit rákötötte, minél tartósabb legyen. Értelemszerűen a kőbalta természetesen. És akkor nagyobb hatékonysággal tudta a mamutot fejbe vágni, vagy illetve a szomszédját, vagy bárki mást, aki éppen arra járt a környéken. Akkor elkezdődött a fejlődés, és nagyon-nagyon hosszú időn keresztül, miután kevés nyersanyag volt, nem volt ipari jellegű termelés,
Éppen ezért nem tudtak olyan mennyiségű terméket előállítani, tehát nagy számú terméket előállítani, ezért arra kellett figyelni, hogy az egyetlen egy ilyen adott termék, az olyan hihetetlen jó minőségű legyen, minél tartósan legyen. Legendások voltak, te is ismered, mindenki ismeri a japán kardokat, amiket mit tudom én, 26-szor lapították, úgy kalapálták ki, na most azok soha nem törtek el. Ha csináltak egy olyan kardot, akkor tényleg egy csata közben egyszerűen a másiknak az első kardjával a szó fizikai ketté vágta. Na ezt nem engedhetik meg maguknak, tehát olyan termékeket kellett csinálni, ami minél tovább tart el. Ha valaki mondjuk a középkorban volt egy ruhája, akkor volt egy rend ruhája, az, ami éppen rajta volt minden, és az van, amikor az élete végéig ki kellett neki tartania. Tehát úgy csinálták, hogy a juhásznak a szűr. Így van, pontosan úgy szülték meg. Sőt, nem kell ilyen visszamenni. Hát az Amerikában az 1800-es évek végén az aranylázon, amikor kitalálták, itt rajtam látható ennek egy kicsit gyengébb változata, a farmer nadrág. Amikor ott kitalálták, akkor azt a cájnadrágot, azt a nagyon-nagyon erős vászonnadrágot azért találták ki, mert arra volt igény, hogy az embereknek a sima vászon, vékony vászonból készült nadrágja szétszakadt állandóan, és kellett nekik egy olyan, így van. Na most az elején olyan nadrágok készültek, olyan anyagból készültek, ami évekig, vagy akár évtizedekig is megmarad. Na ez a mi farmer nadrágaink már nem igaz, és itt általában megtervezik a farmer készítők, hogy mikor térdesedjen ki, sőt, most akkor mondjam azt, hogy elviccelem egy picit a dolgot, eleve olyan farmerokat csinálnak, ami már lukas megszakad. Így van, de ez a divat. Az egy más dolog, de eleve úgy csinálják meg a termékeket. Na most ez nem titok, elmondhatjuk szerintem a kedves nézőknek, hogy ebben a tervezett avulással, miután olyan összetett és olyan érdekes téma, hogy 2 adásban, tehát a mostaniban és a következőben is ezzel foglalkozunk. A mostaniban megnézzük, hogy honnan keletkezett az ellenségkör, a következőben pedig megnézzük majd, hogy miképpen is néz ki ez napjainkban, és hogy hova vezet ez a jövőbe. Na most akkor nézzük meg az első összeállítást. Megint sietsz. Én annyi érdekes dolgot akartam mondani, és nem hagysz kibontakozni. De akkor most mint egy alátámasztva, hogy milyen harmóniát teremtettél ezzel a bevezetővel, alátámasztva. Ez a lelkem itt volt, érzed azért. Szóval azért is nézzük meg az elsőt, mert ebből tulajdonképpen egyebek mellett az is kiderül, hogy ahhoz, hogy ez a fogyasztói társadalom életben maradjon és tényleg folyamatosan működjön, verseny kell. Ha verseny van, akkor minél előbb eredményt szeretnének elérni, és természetesen minden cégnek az a saját érdeke, hogy a másikat lepipálja, vége legyen minél hamarabb, most maradjunk-e termékeknél, azon termékek kifutásának, amelyekről szó van, és a verseny mit szül íme. Technikailag lehetetlen, hogy a legjobbat termeljük bármiből, ha a cég fenn akarja tartani a versenyképességét, és megfizethető is akar maradni a fogyasztó számára. Valójában minden, ami készül és eladásra szánt a globális gazdaságban, azonnal elavult abban a pillanatban, ahogy elkészül, hiszen matematikailag lehetetlen, hogy technológiailag a legfejlettebb, leghatékonyabb és ráadásul stratégiailag fenntartható termék keletkezzen. Ez abból a tényből adódik, hogy a piacgazdaság megköveteli a költséghatékonyságot, vagyis hogy csökkentsék a költségeket a termelés minden fázisában. A munkabérektől kezdve az alapanyagok és a csomagolás árán keresztül szinte mindenhol spórolni kell. A versenyképes stratégiának természetesen az a célja, hogy az adott cég termékeit vegyék egy versenytárs termékei helyett, aki persze ugyanezt a stratégiát követi, hogy szintén versenyképes és megfizethető terméket gyártson. A rendszer ezen elkerülhetetlenül pazarlást eredményező következményét úgy is nevezik, hogy beépült avulás. Azonban ez csak egy része egy nagyobb problémának, a piacgazdaság egyik legalapvetőbb vezérelvének, amelyet egyébként nem fogsz megtalálni egyetlen könyvben sem, ami a következő. Semmilyen termék élettartama nem lehet nagyobb, mint amekkora megengedhető úgy, hogy fenntartsuk a ciklikus fogyasztás folyamatosságát. Más szóval kritikus feltétel, hogy a dolgok elromoljanak, meghibásodjanak, szavatosságuk lejárjon adott időn belül. Ezt úgy nevezzük tervezett avulás. Ez az alapköve annak a piaci stratégiának, amelyet minden mai termelővállalat követ. Természetesen igen kevés vallaná be közülük nyíltan ezt a stratégiát, ezért a legtöbb esetben a korábban tárgyalt, beépült avulás jelenségére hárítják a felelősséget, míg gyakran semmibe veszik vagy ellehetetlenítik a technológia új vívmányait, amelyek fenntarthatóbb és tartósabb áruk előállításához vezetnének.
És ha nem lenne már az is elég pazarló, hogy a rendszer eredendően nem engedheti meg magának a legtartósabb és leghatékonyabb termékek gyártását, a tervezett avulás kifejezetten elismeri, hogy minél hosszabb egy áru élettartama, az annál károsabb a ciklikus fogyasztásra nézve, és következésképp a teljes piacgazdaságra. Más szóval a termék tartósága valójában fordítottan hat a gazdasági növekedésre. Ez egy közvetlen, erős ösztönzés jelent arra, hogy minden termék élettartama a lehető legrövidebb legyen. Itt szó volt pénzről és pénzügyekről is. Most ehhez még annyit tennék hozzá, hogy nem csak arról van szó nyilvánvalóan, hogy minél hamarabb cserélődjön a régi új termékre, hanem arról is, hogy lehetett ott látni a raktárt, meg raktárkészletet, hogy egy kicsit aktuálisak is legyünk, minél előbb forogjon, és ugye hát itt vagyunk a nagy leárazások időszakában, és akkor elkezdődött, ez emlékszem jó néhány évvel ezelőtt, hogy januárban ugye elkezdték leárazni a különféle termékeket, azokat meg pláne, amik karácsony előtti vásárlásból származtak, és akkor most ott tart a dolog, hogy például Nagy-Britanniában már karácsony előtt elkezdenek leárazni. Black Friday, a fekete péntek. Így van, akkor utána már a két ünnep között, és mi Magyarországon is most már ott tartunk, hogy karácsony előtt nem, de már 27-én megkezdődik. Na most ez annyiból kapcsolódik a másikhoz, hogy egyrészt avuljon el minél előbb az a termék, másrészt meg, hogy a raktárkészlet forogjon. És nem tudom, hogy ezt meddig lehet még fokozni. De ez inkább inkább én visszaugranék még az Alpokot, mert ez inkább a második műsornak a témája legyen, tehát olyan napjaink, hogy hol kezdődött, tehát hogy akkor emlékezünk arra, hogy hol kezdődött. Itt egy nagyon érdekes dolgot, egyetlen egy mondatra utalnék, amikor azt mondta itt a narrátor, hogy nem lehet olyan terméket gyártani, ami a megjelenés pillanatában már ne lenne elavult. Ez igazából magyarra lefordítva, ez csupán annyit jelent, megtervezik azt a bizonyos terméket. Mondjuk most 2014 van. Azt 2012-ben már megtervezték, 2013-ban kidolgozták a gyártási technológiát, megcsinálták, de ez még a 2012-es színvonalú termék, és mire az most kijött, addigra már a technológia 2 évvel előtte tart, és már sokkal fejlettebb is lehetne. Mondj egy példát. Például egy mobiltelefon fél évenként jönnek ki az új ilyen, úgy van, hogy van egy mobiltelefon, fél év múlva jön egy ráncfelvarrás, tehát valami tökéletes együtt, és az év végén jön a következő, tehát az életciklus ennyire lement. De hogy ez mikor kezdődött? Ez igazából volt egy katasztrofális időszak az emberiség történetében, több is volt, bocsánat, az 1929-33-as gazdasági világválság. Erre most nem akarunk, ennek az összefüggésével más műsorokban foglalkoztunk már, de ekkor döbbentek rá arra, hogy ha ilyen problémát okoz a fogyasztás túltermelési válságból, ilyen problémák merülnek fel, akkor ezt úgy lehetne megoldani, hogy le kéne vinni a termékeknek az árát. Mert annak ellenére, hogy az úgynevezett ipari forradalomra, legalábbis amikor még én tanultam még a történelmi a marxista terminológia szerint 1642-ben vette kezdetét az angol polgárforradalom, és onnantól vesszük már ezt az egészet. Na onnantól kezdve már megindult a tömegtermelés, de ezek a termékekből azért még olyan nagy mennyiség nem készült, és még viszonylag drágák voltak. Innentől kezdve úgy gondolták, hogy a nagy gazdasági világválságnak az lesz az egyik ilyen hozadéka, hogy megpróbálják nagyon-nagyon levinni a termékeknek az árát, és éppen ezért sokkal, de sokkal több embert tudnak megnyerni, és elkezd fölpörögni a dolog. Elkezdték gyártani ezeket a dolgokat, ezeket a tömegtermékeket, és ezzel alapozták meg. Igazából a nagy amerikai állam az a második világháború után kezdődik, de ez volt az alapja annak, hogy már olyan dolgokat adtak az embereknek, ekkor tűnt fel egyébként, és akkor itt jön megint az összefüggések, emlékszel, valamelyik adásban beszéltük, hogy a propaganda nem Hitlernél és nem Goebbelszé volt, hanem ugye sokkal régebben elkezdődött már, és ezt hogy tanították. Elkezdődött a marketing, elkezdődött a reklám. Megjelentek azok a reklámok, amik azt sugallták neked, hogy ha nem veszed meg az adott terméket, akkor egyszerűen nem élhetsz teljes életet, mert anélkül kevesebb vagy. És ezt mindenki elkezdte megvenni, és innentől kezdve értelemszerűen jelentősen megnőtt a kereslet adott termék iránt. Így van, de akkor most egy picit, én ugranék vissza oda, amit mondtál néhány mondattal ezelőtt, hogy levinni az árakat, de elkezdődött a tömegtermelés. És akkor az egyik generálta a másikat, nyilván most hirtelen a Ford T-modell jut eszembe,
már csak azért is, mert magyar vonatkozása igen, is van, igen, ugye? igen. És akkor, amikor már a szallagon, a futószallagon ez ment, és egyre többekhez el lehetett juttatni az autót, hogy ennél a példánál maradjunk, akkor nehogy azt higgyük, vagy nehogy nem azt hitték, hogy akkor most csak az autógyártás, mert aztán ez mit generál? Jön az üzemanyag, jön a fenntartási költség, jön a garázs, jön minden, tehát generálta tulajdonképpen, hogy minél gyorsabban forogjon a dolog. Igen, na most itt abban az időben is már úgy alakult, hogy annak ellenére, hogy eléggé levitték ezeknek a terméknek az árát, még mindig nem volt meg rá minden embernek a pénze. Persze. 1913-ban, csak emlékezhetőül, mert hogy múlt évben volt 100 éves, létrehozták a Fedet, az Amerikai Szövetségi Tartalékbank rendszerét, és onnantól megkezdődött a hatalmas nagy hitelezés. Ennek az egyik következménye volt a világgazdasági válság is, de utána mert ma már nincsenek ilyen következmények. Elkezdték hitelekkel bombázni az embereket, igen, hitelajánlatokkal bombázni az embereket, tehát magyarán úgy gondolták, hogy nem elég, hogyha én azt mondom, hogy te, Dombovári Gábor, megengedheted magadnak, hogy megvegyed, ne csak te vedd meg, hanem az is vegye meg, aki igazából nem engedheti meg magának, de felajánlják neki, hogy 24, 36, 48 vagy akárhány havi részlete, vagy csak 5 havi részlet is megveti, egy egyszerűbb terméket is meg fog vásárolni. És innentől kezdve ezt kezdte el hihetetlen módon fellendíteni, de itt még mindig nagyon komoly problémák voltak, mert még mindig nagyon jó minőségű termékeket idézőtté állítottak elő. Ez egy nagyon egy kis kitérő, csak abban az időszakban azt mondták a mi szüleink, nagyszüleink, bezzeg az én időmben, vagy a nagyszüleink milyen tartós dolgokat, mert akkor tényleg egy életre szóló terméket voltak. Most mi azt mondjuk, hogy te úristen, hát milyen dolgokat, hát látjuk körülöttünk, hogy ott van, hogy mit tudom én, a papának egy valami fajta szerszáma, vagy valami, amit megőriztem tőle, 78 ollója. 80 éve, egy Solingen olló, de 80 éve megvan, nem is volt kérezve, nem akartuk tenni, és rendesen lehet vele vágni egy olló. 80 éves olló, manapság ez teljesen reménytelen. És ezt a fodrászok tudják a legjobban. Még megbecsülik a régi. Így van. Na de várjál, mert akkor egy picit ugorjunk előre, mert most még ott tartunk, hogy minél előbb, és olyan cikkeket gyártani, amik hamar elavulnak. Nem, bocsánat, ez volt az akkori időszaknak az úgynevezett szent háromsága, hogy egyszer hogy be kellett indítani a reklámmarketinget, be kellett indítani a hitelezést, és be kellett vezetni a tervezett avulás fogalmát, mert rájöttek arra, hogyha olyan termékeket állítanak elő, amely itt elhangzott ebből, hogy nem lehet, hogy gazdaságtalan, igen. Hogyha egy ilyen sokáig tart egy termék, ha ilyeneket állítanak elő, akkor egyszerűen nem lesz kereslet. De várjál, az most akkor a science fiction kategóriája, hogy például gyártanak egy mosógépet, és akkor azt mondod, hogy a tervezett avulás, akkor a mosógépbe beépítenek egy csippet, hogy nem tudom, 4,5 év múlva romoljon el az a gép. Ezt elmondtad a lényeget, ez így néz ki. Ez halál komolyan így néz ki, és ez pontosan meg is van. Nehogy otthon elkezdjék keresni a csipet a mosógépben, nem azért mondom, de alapjaiban akkor ilyesmi lehet. Következő adásban mi bemutatunk például nyomtatókkal, meg ilyen kapcsolatban, ahol van, aki meg is talált, és hogy rengeteg ilyen dolog van. De mondom, még megint visszakanyarodva erre az időszakra, tehát, hogy ebben az időszakban jutottunk el odáig, hogy megvolt ez a szent háromság, megvolt az alapja annak, hogy tudjuk csinálni ezeket a dolgokat, és akkor néhány zseniális, most ez ide egy kicsit sátáni, de a maguk mondják zseniális emberek voltak, azt mondták, hogy hölgyeim és uraim, ki kéne valamit találni, amivel ezt az egészet működőképessé tesszük. Hogy tudjuk megoldani, hogy tudjuk az embereket rávenni arra, hogy azokat a bizonyos termékeket folyamatosan megvegyék. Hát hogy tudjuk megoldani ezt a dolgot? Ez kétféleképpen lehet. Abban az időszakban még csak azzal a lehetőséggel éltek, hogy csökkentették a minőségét, az árakat és a minőségét, tehát nem állítottak elő jó minőségi termékeket. Későbbiekben már azzal, hogy az életciklusokat úgy lecsökkentették, hogy fél év után azt sugallják neked, hogy a kezedben levő mobiltelefon, ez már nem igazán divatos, mert a másik az 1 mm-rel vékonyabb, igen. A processzor 1 GHz-szel magasabb, és ilyen különböző dolgok. De most már én is azt mondom, hogy nézzük a következő bejátszást, mert látom rajtad, hogy úgy érzed, hogy már kéne. Igen, a tervezett avulás miatt, szóval most akkor nézzük meg azért, hogy megterveztük ezt a műsort, és meddig, íme.
Planned obsolescence emerged at the same time as mass production and the consumer society. The whole issue with products being made to last less long is part of a whole pattern that began in the Industrial Revolution, when the new machines were producing goods so much more cheaply, which was a great thing for consumers, but consumers couldn't keep up with the machines. There was so much production. As early as 1928, an influential advertising magazine warned that an article that refuses to wear out is a tragedy of business. In fact, mass production made many goods widely available. Prices fell and many people started shopping for fun rather than need. The economy was booming. In 1929, the emerging consumer society came to a full stop when the Wall Street crash sent the U.S. into a deep economic recession. Unemployment reached staggering proportions. By 1933, 1/4 of our labor force was unemployed. People no longer queued for goods, but for work and for food. From New York came a radical proposal on how to kickstart the economy again. Bernard London, a prominent real estate broker, suggested ending the Depression by making planned obsolescence compulsory by law. It was the first time the concept was put into writing. Under Bernard London's proposal, all products would be given a lease of life with a set expiry date, after which they would be considered legally dead. Consumers would turn them over to a government agency where they would be destroyed. He was trying to achieve a balance between capital and labor where there would always be a market for new goods. So there would always be a need for labor and there would always be a reward for capital. Bernard London believed that with compulsory planned obsolescence, the wheels of industry would keep turning, people would keep consuming, and everyone would have a job. Most, hogyha akarom, akkor ez nem egy rossz magyarázat, mert hogy minél hamarabb jó, megtervezik, elavul, jön a következő, és megy tovább a gyártás, egyre több embernek van munkája, és akkor ezzel megmagyaráztuk, hogy miért is történik. Hát végül is én is, hogyha ilyeteted nem havonta jelennek, hanem hetente, akkor elviekben, hogyha ugyanekkor lenne az érdeklődés, alacsonyabb áron lehetne előállítani, mert ugyanígy ember akkor könnyebben tudná megcsinálni, és sokkal többet lehet eladni, és biztos sokkal többet keresek. Tehát ilyen alapon működik, várjál, de az a figyelmeméltó, hogy remélem, hogy mindenki jól figyelt, mert mi is itt nézzük a műsort, mi is nézzük a bejátszást, hogy ez a bizonyos Bernard London nevű úr, aki egyébként ingatlan kereskedő volt, és kongresszusi képviselő. Igen. Tehát, hogy még egyszer, hogy tudatosuljon mindenkiben, hogy ő azt mondta, hogy ha neked van egy rádiókészüléked, amit megvettél, és azt mondják, hogy annak az élettartama 3 év, 5 év, akkor igen, 5 év múlva neked kezedbe kell fogni, hiába imádod, szereted, babusgatod, kész, minden nap letörlöd, be kell vinni egy bizonyos helyre, adnak egy papírt róla, majd megsemmisítik, igen, hogy azért, hogy te vásároljál egy másik készüléket. Tehát magyarán annyira megijedtek akkor, ez 32-es egyébként ez az esemény, hogy annyira megijedtek a nagy gazdasági világválságnak a következményeitől, hogy ilyen ez nem ment keresztül természetesen. Jó, de ilyen radikális megoldásokat kitaláltak, tehát hogy már akkor megpróbálkoztak azzal, hogy na mit lehetne csinálni, mik lehetnének azok a megoldások, mik lehetnének azokkal, amivel le tudnánk csökkenteni ezeknek a termékeknek az élettartamát, és mondom, akkor indultak be ezek a hihetetlen nagy marketing akciók, akkor volt az, hogyha jöttek az új termékek,
hihetetlen nagy pezsgés volt. Tehát azért megint beleillesztve a nagy kép, hát a 20-as években rengeteg sok tudományos felfedezés született. Hát előtte Einstein nem sokkal előtte találta ki az általános és speciális relativitás elméletet, kvantumkozmológiát megalakították, hihetetlen pezsgés volt, rengeteg sok új találmány született, megújult az egész termelés, volt egy nagyon sajnos egy nagyon nagy hátulütője is, hogy már ment a háborús készülődés, mert akkor már ment, Hitler már hatalomra jutott, ment a háborús készülődés. A háborús készülődés minden esetben azt jelentette, hogy rengeteg sok munkaerőt szívott fel, rengeteg sok terméket kellett, a fegyvergyártás az hatalmas nagy haszonnal járt, a hasznot vissza lehetett forgatni, megszűnt a munkanélküliség. Igen. A munkanélküliség megszűnésével, Gabi, új kereslet keletkezett, tehát azok az emberek onnantól kezdve, hogy nem munkanélkülek voltak, hanem megfelelő fizetésre rendelkeztek, akkor vásárlók lettek. Igen. Vásárlós megint fölpörgette. A hadipari technológiákat valamilyen szinten átültették a polgári életbe is. Például az egykor Szovjetunióban ez nagyon nehézkes volt, és azért is volt az egyik problémájuk, a nyugati világban ezek a dolgok átkerültek. Tehát, hogy a teflon, amit most mindenki az edénybe használja, azt a repülőgépnek a külső bevonatára használták, mert egy hővédő burkolat volt. Rengeteg olyan dolog volt, ami nagyon gyorsan átkerült, és amikor nagyon-nagyon feszített tempóban ment ez a hadi fegyverkezés, akkor ezek a dolgok átkerültek. Tehát iszonyú nagy pezsgés volt, iszonyú mennyiségű dolgot állítottak elő, és egy kis csoport, vagy illetve több csoport az egész életét és mindent annak szentelte, gőzerővel azzal foglalkozzon, hogy na, ezt kordába kell tartani, és ezeket a termékeket korlátozott időtartummal kell tenni, hogy korlátozott életciklusa legyen. Igen, csak említetted itt a történelmet, meg a háborúra való készülődést, szóval hát ezt már mi is megtanultuk az iskolában, csak akkor még nem volt annyira világos, hogy nem mondták olyan sokan, hogy tehát a Hitler alatt fellendült a gazdaság, de milyen áron? Szóval azért, ja, persze, jó, de azért el kell mondanom, hogy mondjuk ők másképp álltak hozzá, és én mentem Németországba, ott volt velem valaki, aki éppen ott kint élt, és mondta, hogy ezt az autóutat 1934-ben építették, és azóta is mennek rajta, igen. Nem volt rajta különbségjavítás, a kátyú nem volt rajta. Azaz. Így van, vagy megcsinálta a Ferdinand Porsche, megcsinálta mondjuk a Volkswagen típusú gépkocsit, amire egyébként akkor, már ez egy pont egy ellentétes van, hogy azt mondták, hogy mi nem fogunk változtatni egy kocsin csak azért, hogy nem is tudom, hogy mi volt igazából az oka, hogy önmagában azért, hogy a változtatás kedvéért, tehát azért, mert hogy minden más gyártó folyamatosan változtatott. De ők ezt meg is tartották. És még gyakorlatilag most sem sokban különbözik attól, de a 90-es években, vagy még az ezredfordulón Brazíliában, Mexikóban gyártották a bogárhátú VW-ket. És lehet, hogy elkezdik, mint múltkor olvastam, eddig rémír volt, hogy a Trabantot elkezdik gyártani, méghozzá Egyiptomban, de mondom, lehet, hogy rémír. Az már az újabb változat, tehát annak a négyütemű változatát. De a Trabant is egy darabig élt, abban a környezetben. Hát az volt a kelet-német népautó, a Volkswagen, a nyugat-német népautó. Na most nagyon sok olyan foglalkozás van, amire a mai fiatalság talán nem is emlékszik. Szóval az rendben van, hogy cipészek, suszterok még mindig vannak, de egyrészt nagyon kevesen, cipőt már nem nagyon talpaltatnak az emberek, de maga a foglalkozás megvan, legfeljebb átmegy egy kicsit bőrdíszművesbe és megcsinál valamit. Nagyon-nagyon kevés. De nagyon-nagyon kevés van, és mindenféle kiegészítő tevékenységet csinálnak. De azok a kis üzletek, javítóműhelyek megszűntek, hogy például egy esernyőt hogy lehet megjavítani. Volt ilyen. Hogyne, persze. De most, hogy kapcsolódjunk a következőkhöz, nem tudom, hogy például egy mai 10 évesnek azt mondom, hogy szemfelszedés, hogy vajon mire gondol. És hogy egyáltalán volt ilyen foglalkozás is, hogy szemfelszedő. Ott volt rá volt feszítve, és ott egy speciális eszközzel a harisnyán, és így húzta vissza, a szószoros értelemben szedte föl, ráment egy kis eszközzel, húzta föl, ott odarögzítette, ment a következő, így van. Na most természetesen ezt azért is mondom, mert ugye mindjárt szó lesz itt a nejlonharisnyáról, hogy meddig él egy nejlonharisnya. Most egyrészt önálló életet, amíg új, mennyire tartós, vagy pedig mennyire próbálták még meghosszabbítani az élettartamát, pontosan a szemfelszedéssel. Na hát ma már ez nem így van. Így van. Egyébként akkor ezt a bizonyos nejlonszálat, amiben a következő helyzetben szó lesz, akkor szintén a hadiparban az ejtőernyőknél találták ki, tehát hogy minél nagyobb súlybírónél abból csinálták az ejtőernyőket, hogy minél tartósabb legyen. Ez átkölt a polgári életbe, és akkor megnézhetjük, hogy milyen frenetikus hatást gyakorolt akkori nőkre ez a nejlonharisnya.
1940, the chemical giant DuPont announced the arrival of a revolutionary synthetic fiber, nylon. Girls celebrated the new long-lasting stockings, but the joy was short-lived. My father worked for DuPont before and after the war in the nylon division, and he told me a story about how when nylon first came out and they were trying it out for use in stockings, the men in his division were asked to take these stockings home for their wives and girlfriends to try out. My father brought them home to my mother, and she was delighted with the first products because they were so sturdy. The DuPont chemists had every reason to be proud of their achievement, as even men touted the strength of nylon stockings. The problem was they lasted too long. The women were very happy with the fact that they didn't get runners in them. Unfortunately, this meant that the companies producing the stockings were not going to sell very many. DuPont gave new instructions to Nichols Fox's father and his colleagues. For the men in his division, it was back to the drawing board to try to make the fibers weaker and come out with something that was more fragile and would run so that the stockings wouldn't last as long. The same chemists who'd applied their skills to make durable nylons went with the spirit of the times and made them more fragile. The everlasting thread disappeared from the factory floor, just like akármennyire hihetetlen, és hihetetlen képsorokat láttunk, de ezt, hogy nagyon harisnyával elhúznak egy autót, így volt. Na most én viszont láttam pár évvel ezelőtt, szintén nylon harisnya, hogy mennyire tartós, egy olyan filmet valamelyik csatornán, ahol úgy próbálták ki, hogy mennyit bír a nylonharisnya, hogy összecsomóztak nylonharisnyákat, összekötötték, és a pasi az első emeletről, az ablakból leengedték az összekötött nylonharisnyákat, és mint a kötélhágcson az elsőről úgy mászott le, és a harisnyák megtartották. Simán. Simán. És ha megnézed, itt nem arról volt szó, hogy mit tudom én, egy halom harisnyát egy csomóba kötöttünk. Igen. Egy pár harisnyát csinálta. 2 darab harisnyát összekötött középen, egyik végét egyik kocsi, a másikat, és ezzel, nem tudom én, azt az 1000-valahányszáz kilogramos kocsit simán el tudta húzni. Na most, hogyha a hölgyek bemennek egy üzletbe, és ma vesznek egy nylon harisnyát, vagy hát nem hiszem, hogy el lehet vele húzni egy autót, de hogy mennyire hosszú életű volt, ez tényleg csak egy zárójeles megjegyzés, magyar viszonylatra értem, hogy az 50-es években, hát most már mindenki tud róla, hogy a focisták az aranycsapat idejében, hozták, meg nagyon sokan hozták a nylonharisnyát Nyugat-Európából, és mindenhol hordták, és akkor mondjuk 52-től az 63-ig is nylonharisnya volt, maximum egyszer fölszedték. Így van. És ugye milyen félelmetes? Na most képzeld el, hogy milyen lehetett egyébként akkor, tehát abban az időszakban, akik akkor dolgoztak, akkor tevékenykedtek szakemberek. Tehát most olyanokról beszélek, akik mérnökök, kutató emberek, olyanokról itt a bejátszásban szó volt, itt a hölgynek a PD-ről volt, hogy ott dolgozott, és a DuPontnál dolgozott, és hogy milyen feladatokat végzett, és ők eddig ki volt nekik adva, azt tanulták az iskolába, azt tanulták a főiskolán, az egyetemen, hogy nekik egyetlen feladatuk van, hogy a cég érdekében minél fantasztikusabb, minél jobban eladható, minél tartósabb, minden jobb minőségű terméket állítsunk elő. Ezt látták akkor abban az időszakban a környezetükben is, hiszen azoknál mert ők, mint említettem, hogy az ejtőernyőnél is felhasználták, meg számos más termékeknél, köteleknél, tartóelemeknél. Tehát, hogy ez a hadipari megrendelésekben is foglalkoztak ezzel, és ott természetes volt, hogy a maximális minőséget kell nyújtani, és ez vonatkozott minden egyes termékre, tehát egy lőszerre, meg ilyesmire, meg egy fegyverre, mindenhol a maximumot kellett adni. És akkor bejön hozzá valaki, és azt mondja, hogy uraim, akkor ennek most vége. Igen. Tessék elfelejteni ezt a szemléletet, tessék elfelejteni, amit tanítottak önöknek a főiskolán egyetemen, mostantól kezdjenek el gyártani pocsék terméket. El tudod képzelni? Én utána olvastam, hogy rémülten néztek, hogy most itt meghűltek, és most mit akarnak nekik, hogy az ő valamit, amit tanult, és amit örökölt a szüleitől, és ezt a hitvás, ezt a tudást, és igen, és szépen onnantól kezdve elkezdték belépíteni, hogy igen, neked olyan terméket kell, nézd meg, járjál utána, ez a nylonharisnya ennyit bír ki, ez most 5 éven keresztül ott lenne. Gondold el,
és akkor itt jött a nagy húzás, amikor azt mondták neki, hogy nem lesz munkád. Pontosan, Gabi. Azt mondták, hogy neked nem lesz holnaptól munkád, igen, mert mit akarsz tervezni, hát hiszen nem fogják, hát a hölgyek, mit tudom én, megvásároltak 125 millió pár harisnyát, vagy valami, de a következő időszakban nem kell, mert 5 évig nem akar venni, hát, illetve többet is vett magad, de akkor nem kell neki vennie. Innentől kezdve elkezdték úgy csinálni azokat a szálakat, hogy már ne legyen már olyan tartós, ne legyen már olyan erős, ne álljon ennyi, mert ott az volt az egyik lényege, hogyha bármi hozzáér, akkor ez, amit említett, hogy ne szaladjon fel a szem. Akkor már, hogyha hozzáér, akkor szaladjon fel a szem. Akkor már azt is sugallták már, hogy ha te csak arra vagy képes, hogy elmenjél és harisnyán fölszedesd a szemed, akkor az már nem a teljes megoldás. Te akkor vagy az igazán szinten, hogyha elmész, veszel magadnak egy új harisnyát. A dolog, bocsánat, eljutott odáig, és azt hiszem, hogy ezt a manapság is elmondhatjuk, hogy a hölgyek a hosszú körmükkel, vagy műkörmükkel, mert akkor előfordult, húzták, és akkor felvették, már a köröm már ott szétment abban a pillanatban, és rögtön vettek egy másikat, mert nem lehetett mit csinálni vele. Így van, ez pontosan így nézett ki. Na és mondom, tehát, hogy ez akkor elkezdte, rengeteg sok iparágat érintett, sőt, lassan, szépen, természetesen is az Egyesült Államokból terjedt el, a világ minden pontjára átterjedt, és megpróbáltak különböző szövetségek jöttek létre, különböző csoportulások jöttek létre, akik vezető üzletemberek voltak, akadtak közöttük természetesen mérnökök, tudósok, mindenfajta szakemberek, és megállapítottak különböző sztenderdeket az akkori mérce szerint, hogy mit kell tenni. Tehát, hogy mi az, ami egy adott termékkel kapcsolatban, mi ez a tervezett élettartam, a tervezett avulás, vagy ahogy te mondtad itt a bejátszás közben, hogy elavulás, mert úgy lenne igazából. Tehát, hogy mi az a mennyinek kell lenni egy adott terméknél, mikor válik gazdaságosság a gyártása, mikor megy tönkre úgy, hogy az ember, várjál meg, akkor még azért volt bennük egy kis jó érzés. Mikor megy tönkre, várjál úgy, hogy te ezt még nem érzed annyira. Tehát nem azt érzed, mint most, hogy fölhozod a harisnyát, vagy nem tudom, bocsánat, vagy hozod a harisnyát, és már abban a pillanatban, akkor fölhúztam, már tönkrement, és már kiszakadt, vagy beleakadt a körmébe, és már kiszakadt. Tehát nem, akkor még itt arról volt szó, hogy azért legyen egy néhány éves élettartam egy olyan dolognak, de biztos, hogy legyen benne már valamilyen alkatrész, vagy legyen benne olyan valami dolog, ami hamar elromlik, és akkor még, amiről majd a következő adásban részletesen beszélünk, akkor még nem volt benne, hogy kell divatot teremteni, hogy kell dizájnokat, a dizájnerek megjelentek el, mondjuk az 50-es években, hogy a kocsikban hogy jelent meg, és az 50-es évektől napjainkig, hogy a következő 50 évben hogy alakult. De mondom, itt még rengeteg olyan dolog volt, amit nekik tenni kellett, mert azt mondták, hogy te jó ég, hát hogy néz ki ez a világ? Hát hogy mit fogunk csinálni, hogyha, mondom, annak ellenére, hogy iszonyú módon égett a termelés, mert hogy a hadipari megrendelések gyakorlatilag milliárdos tételeket jelentettek, milliárdszámba gyártották a lőszereket, bombákat, harckocsikat, hajókat, felszereléseket, tehát hogy de és most képzeld el, hogy kellett megoldani az adott gyárban, én olvastam erre egy tanulmányt, ilyen beteges volt, hogy meg kellett csinálni az egyik terméket úgy, hogy az maximális tökéletes, mert az a katona viselte. Tehát annak olyan erősnek kellett tenni a ruhájának, hogy az bírja, hogy a sárba, hóba, fagyba, minden. Így van, hogy megy. Ugyanakkor ez már csak a fogyasztónak van. Tehát ez nem érdekes. Ez nem számít, hogyha mit tudom én, a harmadik héten, vagy harmadik hónapban egy kicsit kikönyököli, vagy itt már elkezd egy kicsit kifosztani, vagy a szélre, vagy a varrások netán szétjönnek. Tehát ez egy ilyen furcsa kettőség volt. De a nejlonról még az jutott eszembe. Emlékszem, apám mesélte annak idején, hogy neki volt nejlon inge. Igen, mert volt ilyen is, hát az még nekem is volt még. Na, szerintem neked is volt még nejlon inge. Nem volt inge, nem volt. Nem volt nejlon inge? Baromi egészségtelen viselet volt. Persze, mert nem szellőzött semmennyit. Na, de nem azért, hanem ha csak egy nagyon halvány, picike kis szikra, akár mit tudom én, amikor meggyújtod a gyufát, rá abban a pillanatban kiégett fekete lett, és nem lehetett vele semmit csinálni. De egy normál ing, szóval úgy írtam most egy ma hordott ingre, hogyha egy ilyen rámegy, na bum, akkor kimosod, még meg is lehet stoppolni. Egyébként nézzenek magukba a kedves nézők. Stoppolás, te jó ég, mikor stoppoltak? Nézzenek magukba a kedves nézők, hogy mikor stoppoltak, vagy stoppoltattak utoljára zoknit. Gabi, emlékszel, hogy stoppoló fárát? Az úgy nézett ki, mint egy kis gomba, így meg kellett fogni, rá kellett. Valami és ott össze kell. Na most ilyet, hogy valaki, hogy egy
Hát egyszerűen már annyira nem éri meg egyébként, mert akkor kimegy valami, vagy valahol leselejtezik a dolgokat, és akkor ott szerez magának filérekért, vagy kidobják az oknikat, és megveszi. Tehát senki nem venni a fáradtságot, se a harisnyát, se az oknit, se az ingert. Egyébként a 60-as évek vége felé, akkor tényleg volt Amerikában oszták be ezeket a nejrönikeket, orkánkabátot. Orkánkabát, az is az volt. Nejröniknek tényleg az volt, hogy nem szellőzött, és valóban az volt, hogyha véletlenül, mert lelkesen dohányoztunk, akkor, hogyha véletlenül egy ilyen szikra elment, akkor egy ekkora lyuk lett rajta egyből, mert egy ilyen műanyag volt. És még azt is mesélte annak idején apám, hogy megsárgult. Igen, a maga a színe. Nem direkt volt, a színe, vagy azt is úgy tervezték. Nem, az egy ilyen technológiai hiba volt. Na mindegy, szóval azért mondom, hogy rengeteg. Na, és akkor még visszautalva arra a korszakra, tehát abban a korszakban volt néhány ilyen nagyon-nagyon meghatározó, az adott korszakot meghatározó termék, ami akkor nagyon újszerű volt, a világítás. Itt a stúdióban bennünket mindenfajta fények vesznek körül, akkor azért vidéken még azért csak mécsesekkel, lámpákkal, olajlámpásokkal világítottak, és nagyon nagy szám volt, hogyha valahol megcsinálják. Hát Edison ugyan már kitalálta a villanyégőt, és nagyon nagy szám volt, hogy na, akkor ott már elektromos világítás van. És Edison is természetesen, mint egy zseniális feltaláló, úgy találta ki ezt az egész szerkezetet, hogy minél hosszabb élettartama legyen, hogy azoknak, akik becsavarják oda a foglalatba, lehetőség szerint minél tovább működjön. És ekkor jöttek bizonyos csúnya emberek, vagy tessék figyelni, mert ez kapcsolódik a kérdésünk is, jöttek ilyen csúnya emberek, és azt mondták, hogy mi az, hogy 2500 órát égez az izzó? Hát ez hol éri meg nekünk? Hát azt akkor nem fogják cserélgetni. Valamelyik nap, néhány nappal ezelőtt az egyik rádióban hallottam egy műsort, hasonló dolgokról beszéltek, és ezért merem... Kizárt dolog, hogy hasonló dolgokról beszéltek. Bár ellopták tőlünk, most a kérdés a következő, nem a nézőknek, hanem neked, hogy hallottad vagy nem hallottad. Arról szólt a dolog, hogy a világ legidősebb villanyízója, villanykörtéje hány éves. Meg is mondom. Itt lett benne a bejátszásban. Benne van, hogy 104 éves? Így van. Na hát ezért mondom, hogy figyeljenek a nézők is, mert bekamerázták azt a helyiséget, ahol ez a villanykörte van, hogy mindenki figyelemmel kísérhesse, és hogy meddig fog élni ez a poén egyébként, a poén ebben csak az, hogy webkamerát vettek le, tehát hogy valaki kedves nézők innen akarják nézni, akkor láthatják. A poén az, hogy 2001, szerintem 2001-ben, vagy már több is már egyébként, már hiszem 2001-ben vagy 2004-ben volt 100 éves, fölraktak oda egy webkamerát, eltelt 10 év, de azóta már a másodikat kellett fölrakni, mert az első 5 év után tönkrement. Tehát az égő most már 110 év óta ott világít, a webkamerából 10 év alatt már a második kellett, pedig azért ott igyekeztek a lakosok, hogy jó minőségűt. Na, tehát magyarán cserélgetjük. Igen, de nem, hogy akkor ilyen izzót tudtak előállítani, tehát ilyen minőséget tudtak csinálni. Igaz, hogy ezt nem kapcsolgatják, azt hozzá kell tenni, mert amikor mert az élettartamat csökkenteni, de azt fölkapcsolták, mit tudom én, 1904-ben, és azóta egyfolytában világít. Na nézzük. Weihnachten 1924 war ein ganz besonderer Tag. In einem Hinterzimmer in Genf trafen sich einige Herren in Nadelstreifenanzügen, um einem geheimen Plan nachzugehen. Sie gründeten das erste weltweite Kartell, das sich zum Ziel setzte, die Glühbirnenproduktion der gesamten Länder zu kontrollieren und den Kuchen namens Weltmarkt unter sich aufzuteilen. Dieses Kartell hat den Namen Phoebus. Phoebus included the main light bulb manufacturers in Europe and the United States, and even faraway colonies in Asia and Africa. Das Ziel ist gewesen, Patente auszutauschen, die Produktion zu kontrollieren und vor allem aber den Verbraucher zu kontrollieren. Es ist umso besser für diese Firmen, wenn der Verbraucher regelmäßig Glühlampen kauft, und wenn die Glühlampen lange brennen, ist das ein ökonomischer Nachteil. Initial manufacturers strived for a long lifespan for their bulbs. On October 21st, 1871, numerous experiments resulted in the production of a small unit lamp of comparatively enormous resistance. The filament being under conditions of great stability after the... Thomas Edison's first commercial bulb, on sale by 1881, lasted 1,500 hours. By 1924, when the Phoebus cartel was founded,
manufacturers proudly advertise lifespans of up to 2,500 hours and stress the longevity of their bulbs. Also hat man sich bei Philbus gedacht, dann beschränken wir einfach die Lebensdauer dieser einzelnen Glühbirnen auf 1000 Stunden. 1925 wird ein entsprechendes Komitee gegründet, das 1000 Hour Life Committee, was sich zum Ziel setzt, auf technischer Basis die Lebensdauer der Glühlampen auf diese Brenndauer zu. Az az igazság, hogy tulajdonképpen mi a műsor készítői is, mindig legalábbis én így vagyok vele, örülök annak, hogyha olyan emberek szólalnak meg, és ezekben a kis filmösszeállításokban, akikről, hát tudunk, persze, hogy tudunk, de hogy a műsorban Edison beszél. Szóval Edison. Ugye, hogy milyen fantasztikus? Ez olyan, egyszer olyan fantasztikus, és ennek, most tényleg komolyan mondom itt a nézők előtt négy szem közt, hogy még nekünk is, vagy legalábbis nekem is öröm, hogy ilyen embert hallok, látok. Hát. És hogy milyen érdekes gondolatai vannak, hát, és hogy elmondja a lényeget. És milyen értelmesen elmondja, úgyhogy meg is értjük. Meg is lehet érteni. Egyébként abban az időben nem csak azt csinálták, hogy amikor meghozták ezt a bizonyos rendelkezést, és visszavitték a izzóknak az élettartamát, jelentősen lecsökkentették, hanem utána még mindig akadtak olyan aljas, mocsok galádgyártók, akik ennek ellenére olyan termékeket gyártottak, és utána ennek a kutatónak, aki bemutatkozott ebben a filmben, annak sikerült megszerezni azokat a dokumentumokat, tartalmazta a büntetéseket. Aha. A legmagasabb tétel az volt, hogy az illetőnek az izzója 1579 órát világított az 1000 helyett. 1579-et. És ez nagyon-nagyon súlyos retróciókkal járt. Tehát komolyan büntetést kaptak, és akkor ez magyarán azt jelentette, hogy a Wolfram szálat, ami benne volt, vagy nem tudom, hogy bocsánat, ez most dilettantizmus, nem tudom, hogy akkor is már Wolfram szám volt benne, azt hiszem igen. Már úgy értem, hogy a 40-es, 50-es években, akkor azt elvékonyították, úgy alakították ki az egészet, hogy na, akkor ez semmiképpen se világítson tovább, és akkor ezzel, utána ez párhuzamosan, hogy az elektromosság egyre jobban elterjedt, tehát úgy értem, hogy a kisebb falvakban, kisebb településeken egy hihetetlen nagy keresetet generált, utána egyre többen vették, viszont ezeknek egyre jobban lecsökkent, tehát hogyha egy olyan időben, mit tudom, napi 6 órát használják, akkor az 1000 óra 150 napot jelent, tehát egy fél évet jelent, tehát fél évente meg kellett venni a következő égőt. Hát, hogyha most ez egy gazdasági műsor lenne, és ülne itt egy gazdasági szakértő, aki mondjuk az energiával foglalkozik, akkor biztos, hogy megkérdezném tőle, most hangosan gondolkozom csak, hogy az energiatakarékos izzók világában élünk, és ugye az egész Unióban ezeket a hagyományos villanykörtéket ki kell cserélni, már nem gyártják, hanem jönnek az energiatakarékos izzók, hogy egyrészt ezek mennyire energiatakarékosak, mert én ott éreztem egy pici visszalépést, amikor azt olvastam, hogy tulajdonképpen ott érdemes ezt használni, ahol folyamatosan ég. Mert ha felkapcsolod, akkor mire az ott idézőjelben mondva bemelegszik, meg elkezd világítani, eltelik egy pici idő, míg a hagyományos izzó az rögtön világít. Na most még egy van, ugye a neonvilágítás, hogy akkor, ha itt utána nézzünk, azért mondom, a gazdasági műsor lenne, akkor meg lehetne nézni, hogy tényleg ennek milyen hatása van, vagy mit lehet vele spórolni, vagy üzlet. Hát ennek van egy olyan hatása, ezt is inkább, de most elmondhatjuk itt is, a következő műsornak a témája lenne, hogy ezek a termékek, amiket te most mondasz, amiről azt mondják, hogy igen, maga az izzónak az élettartama sokkal, de sokkal hosszabb lenne, azzal a technológiával, ahol megcsinálják ezeket az olcsó izzókat, egyáltalán nem hosszabb, mint egy normál izzónak az élettartama. Csak olcsóbb. Valóban kevesebbet nem, de ez nem igaz, mert nem olcsóbb, mert a tartós izzó, egy jó minőségű, 4000 forintba kerül egy darab, az izzó az pedig belekerült 100 forintba, vagy 80 vagy 125, nem tudom micsodába. Nem olyan jó minőségek, és valóban az van, nálam is van olyan, hogy a kertben van, mit tudom, 3 vagy 4 ilyen lámpa, amit, hogyha amikor fölkapcsolok, akkor percekig kell várni, még az energiatakarékos izzó végre eléri azt a hőmérsékletet, pedig ez jó minőség az egyik ismert gyártónak nem egy gagyi, nóném, akármicsoda van benne, valóban tökéletesen igazad van, tehát hogy nem nyújtja azt a teljesítményt, és ha én csak akkor akarom használni, amíg bemegyek a kaputól a házig, akkor ez nem is jó egyébként, mert addigra még gyakorlatilag kisebb világosodik. Hát a fürdőszobába beteszel egy ilyen energiatakarékos izzót, és megborotválkozol, mire elkezd világítani. Na nem, tényleg nem akarom én ezt elviccelni, de azért haladjunk tovább, mert eddig mindig csak arról beszéltünk, hogy mi történik Nyugat-Európában, Egyesült Államokban, Amerikában, itt-ott, és
De hát a keleti blokk, a kommunizmus ideje következik. Nézzük be a vasfüggöny mögé. Nézzük be, mi van a vasfüggöny mögött, már csak azért is, mert én emlékszem, bár ez nem volt tudatos, jó néhány évvel ezelőtt árultak még annak idején az NDK-ban készült szörf csizmát vitorlázóknak, meg szörfözőknek, és máig emlékszem, az volt a használati utasításon rajta, hogy szörfcsizma, a származási ország nem vízálló. Azért ez zseniális, jó. Nem? Szörfcsizma. Na nézzük meg, mi volt a vasfüggöny mögött. Little did consumers know that on the other side of the Iron Curtain, in the countries of the Eastern Bloc, there was a whole economy without planned obsolescence. The communist economy was not ruled by the free market, but centrally planned by the state. It was inefficient and plagued by a chronic shortage of resources. In such a system, planned obsolescence did not make any sense. In former East Germany, the most efficient communist economy, official regulations stipulated that fridges and washing machines should work for 25 years. Hier dieser DDR-Kühlschrank, den habe ich 1985 gekauft. Der ist also mindestens 24 Jahre alt. Und die Glühbirne ist ebenso alt, habe ich noch nie ausgewechselt. Die ist also auch schon fast 25 Jahre alt. In 1981, a lighting factory in East Berlin launched a long-life bulb. They took it to an international lighting fair, looking for buyers from the West. Als die ostdeutschen Glühlampenhersteller 1981 diese Langlebensdauerglühlampen auf der Hannoveraner Messe präsentierten, meinten ihre Westkollegen, ihr wollt euch wohl alle arbeitslos machen. Woraufhin die NAVA-Leute, Ingenieure antworteten, nein, im Gegenteil, indem wir Ressourcen schonen und den Wolfram nicht verpulvern, behalten wir gerade unsere Arbeitsplätze. The Western buyers rejected the bulb. In 1989, the Berlin Wall came down. The factory was closed, and the East German long-life bulb went out of production. Itt a műsor vége, kedves nézők. Folytatjuk ugyanezt a témát a következő adásban a jövő héten. Mindenek előtt mondom a játékkérdést. Szó volt itt a főbusz kartelről, tehát mikor alapították meg ezt a bizonyos főbusz kartelt? Abban az összeállításban láthatták, amelyik az izzókról meg a villanyvilágításról szólt. Hát annyit segítek, hogy ma az elején volt ott évszám. Na erre az évszámra lennénk kíváncsiak, és akkor a jutalom, a nyeremény majd 2 hét múlva. A másik... Jeltettem majd én fél éves. Igen, azt majd megmutatom a végén, csak előtt te mondd el, hogy hol lehet minket elérni, mert hogy a válaszokat a Hihetetlen Kukac, Hihetetlen Magazin 1.hu-ra kérjük, és amúgy pedig meg lehet nézni a műsorokat. A facebook.com/Hihetetlen TV oldalon, illetve a facebook.com/Hihetetlen Magazin oldalán meg lehet nézni. Ez utóbbi oldalon különböző bejátszásokat, különböző szöveges képességeket is föltettünk. Nagyon kérem, hogy figyeljenek arra, hogy nem feltétlenül YouTube-on találják meg a legújabb műsoroinkat, hanem egyéb ilyen videó megosztó szolgáltatásokon, mert a YouTube a nagy testvér figyel bennünket, és rengeteg olyan anyagunkat egyszerűen letiltották egy-egy bejátszásban lévő 10 másodperces zenei rész miatt. Ezt elkerülendő más helyekre raktuk föl, de ettől függetlenül az összes műsorunk megtalálható most már, mindegyiket végig tudják nézni a 2012-es indulásunk óta. Hát tudja, hogyha minket néznek, és egy hét múlva újra találkozunk, a nyeremény pedig a Hihetetlen Magazinnak a féléves előfizetése. Hát ezúttal extra nyeremény nincsen olyan ünnepség, olyan ünnep, de húsvétkor azért lesz, jó? Rendben, köszönöm szépen figyelmüket mindkettőnk nevében, és akkor remélem, hogy minél többen jelentkeznek, így idézőjelben mondva a jövő héten is. A viszontlátásra, a viszonthallásra. Szép estét kívánunk!
Köszöntöm a nézőket Szűcs Róbert nevében is. Szép napot kívánunk, és boldog új évet, ugye? Hát és boldog új évet, és köszönöm szépen, hogy ezt mondtad a nézők nevében is, mert visszaáll a régi, a rendszeres műsorszolgáltatás. Na most nem akarok ilyen bonyolultan fogalmazni, arról van szó, hogy emlékezhetnek rá, és nyilván akik figyelemmel kísérik adásainkat, észrevették, hogy így az ünnepek táján, december végén, január elején volt néhány ismétlés. Most viszont erre mondtam, hogy visszaállunk megint, és megint időben vagyunk, és ez leginkább azokat is érdekli, akik a nyereményeket várják. Úgyhogy a korábbi kérdésekre a jó választ, a helyes választ beküldők már megkapták a nyereményeket, például a Hihetetlen magazinnak a féléves előfizetését, de voltak extra nyeremények is. Ma is lesz természetesen játékkérdés, és erre a megfejtőket majd 2 hét múlva kérjük válaszra. Pontosabban akkor fogjuk mi elmondani, hogy mik a nyeremények. Január 24-én. Ja, igen, viszont az nagyon fontos, hogy az adástól számított 1 héten belül küldjék el nekünk a helyes válaszokat. Hát most még nem mondom el a... Az 1800-es évek végén az aranylázon, akkor kitalálták, itt rajtam látható ennek egy kicsit gyengébb változata, a farmernadrág. Amikor ott kitalálták, akkor azt a cájnadrágot, azt a nagyon-nagyon erős vászonnadrágot azért találták ki, mert arra volt igény, hogy az embereknek a sima vászon, vékony vászonból készült nadrágja szétszakadt állandóan, és kellett nekik egy olyan, így van. Na most az elején olyan nadrágok készültek, olyan anyagból készültek, ami évekig, vagy akár évtizedekig is megmarad. Na ez a mi farmer nadrágaink már nem igaz, és itt általában... megtervezik a farmer készítők, hogy mikor térdesedjen ki, sőt, most akkor mondjam azt, hogy elviccelem egy picit a dolgot, eleve olyan farmerokat csinálnak, ami már lukas megszakad. Így van, de ez a divat. Az egy más dolog, de eleve úgy csinálják meg a termékeket. Na most ez nem titok, elmondhatjuk szerintem a kedves nézőknek, hogy ebben a tervezett tavulással, miután olyan összetett és olyan érdekes téma, hogy 2 adásban, tehát a mostaniban és a következőben is ezzel foglalkozunk. A mostaniban megnézzük, hogy honnan keletkezett az ellenségkör, a következőben pedig megnézzük majd, hogy miképpen is néz ki ez napjainkban, és hogy hova vezet ez a jövőbe. Na most akkor nézzük meg az első összeállítást. Megint sietsz. Annyi érdekes dolgot akartam mondani, és nem azt kibontakozni. De akkor most mint egy alátámasztva, hogy milyen harmóniát teremtettél ezzel a bevezetővel, alátámasztva. Ez a lelkem itt volt, érzed azért, szóval azért is nézzük meg az elsőt, mert ebből tulajdonképpen egy játékkérdést, hanem sokkal inkább a műsornak a végén. Ha már találkoztak olyan dologgal esetleg, amiről itt most szó esik, akkor ezen egyáltalán nem fogunk csodálkozni, hiszen, ahogy mondani szokták, és ez igaz is, fogyasztói társadalomban élünk, és egyre inkább az a tendencia, hogyha elromlik valami, most nem Murphyre gondolok, hogy ami elromolhat, az el is romlik, hanem hogyha elromlik valami, akár egy kisgép, háztartási gép, de legyen az kávéfőző, vagy netán kilukad a cipőtalpa, akkor eljutott odáig ez a társadalom, és most ezt globálisan értem, hogy nincs javítás, már javító szerviz sincs, hanem inkább vegyünk újat. Na most elavul, minden elavul. Ja, nincs itt, azt hittem, hogy itt van a mobiltelefonom az asztalon. Az már eleve elavul. De már mire az ember megtanulja kezelni, addigra el is avul. Szóval körülbelül, és tényleg csak így néhány mondat erejéig próbáltam én felvázolni a mai adásnak a tartalmát, de azt hiszem, hogy te sokkal precízebben tudod ezt megfogalmazni. A tervezett avulás a következőért fontos, mert a világnak egy nagyon-nagyon-nagyon alapvető részét képezi. Ez a műsor igazából szándékunk szerint arról szól, hogy megpróbáljuk bemutatni a világnak azokat az apró kis területét, részeit, amiből összeáll az egész, amit az embernek a legnagyobb része egyáltalán nem is ismer. Részben azért, mert talán nem is érdekli, hogy csinált egy kőbaltát, aminek az volt a célja, hogy lebunkozzon egy mamutot, amivel jól lakik a család, akkor neki az volt a lényege, akkor részben természetben talált eszközöket kellett használnia, ott csak az volt a lényeg, hogy minél keményebb legyen ez a fa, minél keményebb legyen a kő, és azzal a ilyen indaszalagokkal, amit rákötötte, minél tartósabb legyen. Értelemszerűen a kőbalta természetesen. És akkor nagyobb hatékonysággal tudta a mamutot fejbe vágni, vagy illetve a szomszédját, vagy bárki mást, aki éppen arra járt a környéken. Na, akkor elkezdődött a fejlődés, és nagyon-nagyon hosszú időn keresztül, miután kevés nyersanyag volt, nem volt ipari jellegű termelés,
Éppen ezért nem tudtak olyan mennyiségű terméket előállítani, tehát nagy számú terméket előállítani, ezért arra kellett figyelni, hogy az egyetlen egy ilyen adott termék, az olyan hihetetlen jó minőségű legyen, minél tartósan legyen. Legendások voltak, te is ismered, mindenki ismeri a japán kardokat, amiket mit tudom én, 26-szor lapították, úgy kalapálták ki, na most azok soha nem törtek el. Ha csináltak egy olyan kardot, akkor tényleg egy csata közben egyszerűen a másiknak az első kardjával a szó fizikai ketté vágta. Na ezt nem engedhetik meg maguknak, tehát olyan termékeket kellett csinálni, ami minél tovább tart el. Ha valaki mondjuk a középkorban volt egy ruhája, akkor volt egy rend ruhája, az, ami éppen rajta volt minden, és az van, amikor az élete végéig ki kellett neki tartania. Tehát úgy csinálták, hogy a juhásznak a szűr. Így van, pontosan úgy szülték meg. Sőt, nem kell ilyen visszamenni, hát az de inkább van egy olyan tendencia, van egy olyan folyamat, hogy arra presszionálják az embereket, hogy ezekkel az összefüggésekkel egyáltalán ne is foglalkozzanak. Éljék a saját kis életüket, éljék csak a mának, csak azoknak a dolgoknak, csak a reklámokkal, csak ezekkel a dolgokkal befolyásolják az életedet, és a többi dologgal ne is törődjél. Egyáltalán, bocsánat, csak zárójel, mert mindig eszembe jutnak ilyen dolgok, egy nagyon komoly filozófus mondta azt, hogy ő azért boldog, mert minden egyes napját úgy éli meg, mintha életének az utolsó napja lenne. Na most tudom, hogy kicsit erőszakolt a hasonlat, de hát minden hasonlat erőszakolt ilyen értelemben. Tehát éljünk ennek a mának, és kész, nem törődünk tovább semmivel. Elég cinikus megközelítés. Igen, de a probléma igazából nem ez, ennek az egésznek a nagy problémája, de ezt a területet sem látja át senki. Tehát érzékeli, a legtöbb ember azért érzékeli a külvilágban a különböző dolgokat, a különböző behatásokat. Érzékeli, hogy van egy olyan mögöttes erő, van egy olyan mögöttes valami jelentéstartalom, amit ő még nem tud felfogni, nem ért meg, illetve nem rakja össze az összefüggéseket. Mi azért próbáljuk megmagyarázni, hogy ezekből van egy ilyen hatalmas, nagy ilyen kozmikus, vagy egy földi puzzle, és ennek, ezt már sokszor elmondtam, hogy egy kis darabjait megpróbáljuk helyre rakni. Igazából nagyon jól mondtad, hogy mi most egy fogyasztói társadalomban élünk, de mi nem éltünk mindig fogyasztói társadalomban, mint az emberiségnek volt egy bizonyos fejlődése. Igen. Amikor elkezdődött az emberiség fejlődése, akkor egészen más dolgokra helyezték a hangsúlyt. Mondjuk volt egy ősember, és az ősember